a gondja, Zoli, most megállítom, hogy ennek nem így kéne állni, hanem így. Igen. Mert ha így áll, akkor az olyan, minthogyha ez elkezdeni erre föltekerni. És hogyha megy, akkor ezt, ha visszafeszítem, akkor viszi rendesen. De ha viszont elengedem, akkor visszahajlik és elképi ezt a szart. Meg majd, hogyha lehúzza a tekercset, majd mindjárt, akkor majd látod, hogy milyen hülyén fogja betűzni, és nem jó. Most én nem tudom, már Dávidtól is kérdeztem, hogy... Tehát várjál, tehát itt az a probléma, hogy az a villa az elfordul. Igen, és nem áll meg, ahogy kéne. Látod, így fűzi be. Így fűzi be. Mert ez elvileg, épp a Jancsinak is mondtam, hogy ez a gép, hogyha így mozog, szokott csinálni olyat, hogy így jön ki a villa, és akkor amikor ez a lengésbe van, megáll, akkor így vissza szokott állni. És nem szokta fölnyásolni az anyagot. De most vagy erre fordul be, vagy erre. Én kérdeztem a Dávidtól, hogy nem az égszíszar. Mert